Közeledik a nyár, a szabadidős programok főszezonja. A Fóti sportszakosztály vezetőjét kérdeztük, hogy mit ajánlanak a mozogni vágyóknak. Hány tagja van ennek a szakosztálynak, és kik vesznek részt a programjaim? 106 tagja volt a szakosztálynak, időközben a szakosztály ketté vált, alakult belőle egy alapítvány, aki szintén hasonló programokat szervez, annyival egészítették ki, hogy ők kézműves táborokat is szerveznek. Ennek az alapítványnak Balázs Lajos a vezetője, a mostani szakosztály létszám 58 fő. És milyen programok vannak? Mik az aktuális programok? Mivel, hogy ugye nyár van, most természetesen a vízszezon, vagy tavaszra természetesen a vízszezonzódunk. Most hétvégén kezdődik igazából a vízi programjaink. Esztergom Újpest kenutúrát szervezünk. 35 fő részére tudjuk ezt a programot megcsinálni, már jelentkeztek rá, úgyhogy szombaton, pünköst hétvégén ezt a programot le fogjuk bonyolítani. Különböző kerékpártúrákat, kenutúrákat, síktáborokat és gyalogtúrákat szervezünk. És az egész éves programok hogy néznek ki? Hát ezekből állnak. Most nyáron lesznek nagyobb ilyen egyhetes programok is. Megyünk ki Erdélyben a Maros folyóra, ott fogunk kenúzni Balavásár Fótvárosnak a testvérvárosa, és az ottani sportegyesülettel együttműködési megállapodást kötött a szakosztályunk, és közösen szervezzük ezt a marosi kenutúrát. 300 km hosszan fogunk a Maroson kenúzni. Általában olyan éves szinten olyan 7-800 fiatalt tudunk ellátni programmal, mozgatni őket különböző szakföldes tevékenységre. Ezt tartjuk mi az eredményünknek. A szakosztályunk saját maga tartja fönn magát. Pályázatokon részt szoktunk venni, akkor, ha nyerünk, azt a pályázatban kiírt célokra fordítjuk. Hát végül is mit mondhatnék még a szakosztályról? Egy olyan szakosztály, ami nyitott a nem csak a tagok, hanem a bárki részt vehet a programjainkon, természetesen a fizikai állapota és egészségügyi állapotától függően saját felelősségre bárki részt vehet a programunkon. A programunk nyilvánosak, meghirdetjük őket, és ezeket tudjuk lebonyolítani.